Szia! Üdvözöllek a csatornán! Ebben a videóban egy V36 mozdony, kerti vasút, tehát G méretarány, magyar mávos világításának a beállítását szeretném megmutatni. Egy másik videóban egy M41-nél, ott csak a CV értékeket néztük át és írtuk be. Ebben a videóban azt is megnézzük, hogy hogy lehet kitalálni ezeket a CV értékeket. Nézzük meg, hogy mit szeretnénk megcsinálni. Legyen menetfény, ez az alsó két lámpát jelenti, természetesen irányfüggően. Ehhez föl lehet kapcsolni egy reflektort, szintén irányfüggően, és ha már ott tartunk, akkor van egy tolató fény, ami a jobb első, bal hátsó lámpát világítja. Ez ugye mindig így van, a reflektor az ettől független, és ez a tolatófény, ez erősebb, mint a menetfény. Hogyha tolatófény van, akkor csak az a fény látszik. Lehet ezeket jól kapcsolgatni. Azt, hogy a logikai kapukat hogy lehet összejátszani, ez a Carnot diagram segít. A Wikipédián angolul megvan ez a Carnot map, ahol bemutatja, hogy mondjuk 4 változó esetén, hogyha valamilyen bonyolult összefüggést szeretnénk, akkor hogy lehet ezeket kiszámolni, illetve itt mindenféle okosságok vannak. A mi esetünkben menetfény és a tolatófény, ami még nagyjából egyszerűen átlátható, de hogyha bonyolultabb logikát akar valaki, akkor ezekkel az eljárásokkal lépésről lépésre meg lehet találni, hogy milyen logika kell hozzá. Amit még el akartam mondani, hogy milyen eszközöket használok föl. Van egy G méretrányú V36-os mozdony, tehát a Digitools-nak a V3-as dekódere van. Most a SIN eléréséhez a Digitools programozót használom, amire nincs közvetlenül szükség, mert bármilyen eszközzel, amivel CV-t lehet írni vagy olvasni, az ugyanazt meg lehet oldani. Erről lehet parancsokat kiadni a vonatnak. Tehát nézzük meg, hogy az AUX-okra hogy vannak rákötve a lámpák. A jobb első az a hagyományos első világítás, a bal első az az AUX 1, a reflektor az AUX 2. A bal hátsó az a hagyományos hátravilágítás, a jobb hátsó az AUX 3, és a hátsó reflektor az az AUX 4. És a programozást, azt most ugye így úgy ígértem, hogy itt összeállítjuk és kitaláljuk, hogy mi kell hozzá. Az FL-hez ugye az kell, hogy vagy az F0-at nyomta meg, vagy az F6-ot. Tehát ugye vagy föl van kapcsolva a normál világítás, vagy a tolató. Ezt úgy tudjuk kikeresni, hogy ehhez melyik CV kell, hogy a Digitools-nak itt van a Jumbo 3-as leírása. 12. oldaltól vannak a funkciógombok. Kezelései, ezt gyorsan megtaláljuk. Igen. Kezelése. Minden funkcióhoz 4 CV regiszter tartozik. Ebben a kiválasztható az a 4 funkciógomb, amitől a kimenet állapota függhet. Mi most szerencsések vagyunk, mert ugye csak 2 kell, vagy az F0, vagy az F6. A gombok között és vagy logikai kapcsolat lehet, illetve lehet azt figyelni, hogy be van kapcsolva, vagy ki van kapcsolva, és akkor itt van egy táblázat, hogy az első világításnak a 118-ba van az első gombja, a 119 a második, 120, 121, tehát ide nekünk a 118-ba kell a 29-es, igen, a világítás gomb az a 29, hogy az a 0 lenne, de máshogy kezeli. Tehát akkor rögtön megegyezhetjük, hogy a 118, ami az FL-nek mondjuk a button 1, az ugye az a CV 118, abba beleírunk 29-et. A 2-es gomb az a 119, és a 64-et kell hozzáadni a gombkódhoz, hogyha vagyot szeretnénk. Tehát a 119-esbe a button 2, az a CV 119,
abba 64 plusz 6, ami egyenlő 70 fog kerülni. Ide rakok egy zárójeldét, hogy ez a default, azért majd megnézzük a programozásnál. Az irány, azt nevezzük directionnak, az már sok, minden funkcióhoz tartozik két üzemmód, egy alapfényerő, egy fényváltás, fényerő regiszterek. Az üzemmód 1, abban itt ki lehet választani, hogy mi történjen, mi a fényváltást szeretnénk, tehát az előrevilágításnak a fényváltása az a 176, abba is kell egy 1-es. Ezt dim-nek hívjuk, CV 176 egy 1-es, ennek egyébként ez a defaultja. És amit akartunk még, egy irányfüggőséget. Itt van, az üzemmód 2 figyeli az irányfüggőséget az 1-es gombhoz. Ha azt szeretnénk, hogy az előre, akkor oda egy 1-est kell beleírni, tehát ez a 188-as CV érték. A többivel már gyorsabbak leszünk szerintem. CV 188-ba egy 1-est kell írni. Itt magunknak megjegyezzük, hogy ez a default, majd ellenőrizni kell. Következő lámpánk, az legyen mondjuk az AUX 1, ugye ez a bal első. Ennek a gombja a 6-os, vagy a 0-ás. Ehhez a bal első, az az AUX 1, tehát ez a 126-os. Ez a button 1, az a CV 126. Oda azt mondjuk, hogy a 29-est figyelje, és a button 2-je, az a CV 127, az pedig, itt egy ilyen ravasz feltétel lesz, ez ugye akkor kell világítania, amikor F0 van, és nincs F6. Visszamegyünk, az a szerencsénk, hogy ez pont ez a példa szerepel. F6 kikapcsolva van, az a 6-os plusz 128-at kell beleírni. Tehát ide írjuk, hogy 128 plusz 6, az egyenlő 134, és ez az AND not F6-ot jelenti. Ennek is szeretnénk irányfigyelést. Az valószínűleg a 188 utáni lesz. Megtaláljuk, hogy a 188 az az irányfüggése, és a 190 az az AUX 1-nek az irányfüggése, ahova kell az F0 miatt egy 1-es. Tehát CV 190, ugye ez az AUX-ra vonatkozik. Egy 1-est írunk. És még van a dimmelés, ami a 176-os volt a főlámpához. A 176-os az az üzemmód, az AUX 1-nek 178 az üzemmódja, tehát a CV 178 1, tehát a dimmelésre érzékeny legyen. Ezzel meg vagyunk a két alsó lámpával, talán csinálunk még egy kis helyet, az AUX 2, amihez kérünk egy 1-es gombot, mert csak egy gombja van, az a AUX 2-nek a gombja, a kimenet hozzárendelés az a 130, és ott mi a 21-eshez rendeljük hozzá. Tehát a button 1 az a 130, és a 21-es funkciógombot akarjuk. Ennek nincs 2-es gombja, ugye az 0 maradhat. Az irányfüggés 191 lesz, de azt mindjárt megtaláljuk. Az AUX 2-nek az üzemmód irányfüggés az a
191, és itt látszik, hogy az nincs kitöltve. CV 191 és 1-es, tehát ez is akkor megy, amikor előre vagyunk, és a fényváltás az a 178 körüli, tehát az valószínűleg 179 lesz, de majd ellenőrizzük. CV 179, az is egy 1-es. Itt nagyon fontos, hogy ez forwardot jelenti. Ez a dir is. És ez a dir is a forward. Az 1 az pedig az, hogy fényváltás is van. 179-et akartuk még ellenőrizni. Az AUX 2-nek az üzemmódja, és mi ahhoz írtuk be. Így van, ezek a lámpák az első lámpák, és ugyanezt be kell írni a hátsókra is. Csinálunk egy új diát. Ennek az a címe, hogy AUX. Igen. Copy. Itt van a tartalmunk, ezt meg átírjuk. Egy kis puska. A hátsó lámpának a gombjai, hátsó világítás funkció gombhoz hozzárendelés 122, 123, tehát neki a 122-ese lesz, a 29, amit itt mutatom, hogy ugye ez a default, de azért majd kiolvassuk a programozásnál, és amit az előbb csináltunk, vagy az F6, az a 123-ban, tehát ugye itt egymás után vannak ezek a gombcímek, ahogy az előbb láttuk. Az irány függése, tehát a 188, azaz előre üzemmód, a 189, itt már benne van, hogy a hátrafelé menjen, de azért írjuk föl, hogy ellenőrizni kell, 189-ben 2-es, és ez a default. 2-es, default, backward. A halványítás az a 176-os volt az elsőnél, 176 előre világításmód, 177. Itt már látjuk, hogy a default be van állítva a dimmelés, de majd meg fogjuk nézni. 177 az 1-es. A jobb hátsó lámpa, ami kicsit így izgalmasabb, az az AUX 3. Azt úgy tudjuk megnézni, hogy két gombbal kell kezelni, és valószínűleg nem a 126-os, hanem ha visszamegyünk, ugye az AUX 1 volt a 126, és nekünk az AUX 3 kell. Az AUX 3-ra az a 134 és a 135 kell. Tehát a 134 legyen a 29-es, és a 135 az és nem 6-os, vagyis a 134-et kell majd beleírni. Az irányfüggőség az AUX 3-hoz kell, tehát a 189 után 189 ugye az a hátrának. Mi most az AUX 3-nál vagyunk, ami 192. 192. Igen, és abba egy 2-es kell, hogy ez hátrafelé. Backward. A dimje az AUX 3-nak, azt mindjárt megkeressük. AUX 3 üzemmód az a 180-as. És oda egy kell, hogy halvány adjon. A hátsó reflektornak a programozása nagyon egyszerű, egy gombtól függ, tehát az AUX 4-nek a gombját kell megkeresni. Az AUX 4
nek 138 a kimenet hozzárendelés, az default 24, tehát azt nekünk át kell írni majd 21-esre, tehát a 138, a 138 legyen a 21, az AUX 4-nek az irányfigyelése, az AUX 4 üzemmód választás, az a 181 vagyunk, tehát ő lesz, és a 90 körül lesz a irányfüggőség, az AUX 4-nek az a 193, amiben egy 2-es kell, hogy hátramenetben legyen. Tehát 193-ba legyen egy 2-es. 3-ba egy 2-es, ami a visszafelét mutatja. Jó sokat beszéltem, nézzük meg, hogy mit tehetünk ezért. Korábban én már elmentettem a állapotokat, hogyha a 8-as értékre egy nullát írunk, akkor lereszeteljük a vonatot. Ez most még nem igaz, de ha az áramot is elveszik tőle, így van, tehát most a 3-as címen van a vonatunk, és csak a jobb belső lámpa világít. Ugye van egy korábbi diánk, tehát nézzük, hogy a 118-ban mi van. Benne van a 29, szuper. A 119, az valószínűleg üres, abba írunk egy 70-et. Szuper. A 188, abba egy 1-es van, és a 176-osba is egy 1-es van, ez király. A 126-os, azt eredetileg 21-es volt, mi ezt 29-re cseréljük, írjuk, és a 127-esbe meg beleírjuk ezt a 134-et. Írás, a 190-es az irányfüggőség, az kap egy 1-est, és a 178 a fényváltás, az is kap egy 1-est. Szuper. AUX 2 jön, 130. Ő a 22-es gombhoz van rendelve, mi csak a 21-est szeretnénk. Beleírjuk. A 191-be 0 van, oda egy 1-est írunk. Bocsánat. 1-est írunk, beleírjuk. És a 179-be olvasunk, egy 0 van, oda is egy 1-est írunk. A másikat most kihagyom, mert ez elég hosszúra sikerült ez a videó, az előző kép alapján mindenki be tudja írni. Most inkább nézzük meg, hogy került-e a fejlesztésünk. Az F0-ra ég mind a két lámpa, az F6 csak a tolatót adja, és van egy reflektorunk is, ami kialszik az irányváltásra, és tudja a fényváltás üzemmódot, kivéve kicsi lámpánál, aminél kihagytuk, tehát az AUX 1-nek a dim melése a 178, ezt olvassuk ki, az 2-es, igen, az egy ilyen furcsa mód van beállítva, oda 1-es kell, még jó is, hogy leteszteltük, és hogyha most megnézzük, akkor most már szépen működik ott is a fényváltás. Kicsit hosszúra sikerült ez a videó, azt akartam megmutatni, hogy lehet megtalálni a CV értékeket a leírás alapján, és amit mondtam, jelenleg csak a vonatnak az eleje van beprogramozva, a másik dián lévő számokat, hogyha beállítom,
akkor a hátsó lámpák ugyanígy fognak világítani. Búcsúzóul egy állomási bemondás. A második vágányról. A vágány mellett kérjük vigyázzanak. Köszönöm, hogy végignézted a videót. Ha tetszett, nyomj egy lájkot, iratkozz fel a csatornára. Ha nem tetszett, véleményed van, írj megjegyzést, fogok válaszolni, és nézd meg a többi videót. További jó vonatozást!